egyáltalán, amikor visszamenőleges jogalkotás vagy törvényalkotás van, az egészen elképesztően jogsértő az én álláspontom szerint. A rendvédelmieknél meg még azon kívül, hogy ugye visszamenőleges a jogalkotás, ugye a rendvédelmi pálya az egy élethivatás. Na most, aki arra szánja el magát, hogy rendőrtiszt leszek, katonatiszt leszek, tűzoltó, katasztrófai fővédelem is, az egy bizonyos hivatásnak azokat a magatartási szabályokat teszi magáévá, amelyek nem a hétköznapi életnek a magatartásai szabályai. Én tetszeni tudni, én azért büntetőügyekben eljáró, több évtizede eljáró ügyvéd vagyok, ismerem a bűnözésnek a szerkezetét, a mienségét, a rendszerváltás előtt és azóta ma már a bűnöző visszalő. Tehát nem életbiztosítás ma már rendőrnek lenni, rendkívül sok a katasztrófa helyzet, a honvédelmi feladataink is adott esetben elég komolyak, ugye különösen egy ilyen megyében határvédelmi rendészeti feladatok. Most aki egy ilyen élethivatást választ, ha elszánja magát, hogy aláveti annak magát, azoknak a sokkal szigorúbb szabályoknak, mint ami az életben van, akkor ahhoz bele fogja kalkulálni a kedvezményes nyugdíjat, az egyéb kedvezményeket is, így fogja kialakítani az életét, a családját, stb. És egyszer csak utólag itt jövünk ilyen-olyan-amolyan jogszabállyal. Szóval én azt teljes képtelenségnek tartom. Nekem az a furcsa, hogy pont a rendvédelmi dolgozókat, hát pont másokat se, mert a magánnyugdíjpénztárakat se becsülte meg ez a hatalom, de szóval nem is nagyon értem, hiszen ezek nem érdemlik meg a rendvédelmi dolgozók azt, hogy ami itten történik. Mondok egy nagyon egyszerű példát. Most állandóan tematizálják itt az összödi beszéddel az embereket, újabban a belügyminiszter úr elővette ezt a jelentés részletet, de ugye, és most jogászként mondom, meg a rendvédelmi dolgozók, meg a rendőröknek az érdekében mondom. 2006-ban nem bérmorvás hajadonok gyújtották fel a tévészékházat. Meg nem bérmorvás hajadonok, ilyen kisasszonyok kapkodták fel a köveket, meg dobálták a rendőrt, meg lánccal fenyegette. Ehhez képest ugye iszonyatos bírálatokat kapott a rendőrség, meg az összes olyan ítéletet megsemmisítették, ahol rendőri tanúvallomás alapján garázdaelemeket elítéltek. Hát ilyet a világ nem látott, kérem szépen. Hát a rendőrnek, a rendvédelmi embernek a hivatását teljesítő személynek a vallomása nem ér semmit. Tehát olyan szinten, tehát morálisan is megalázom ezeket az embereket, akik azért nem jókedvükből álltak ki oda, hogy mikor a vízágyos gépkocsira rá akartak gyújtani a gépkocsit, meg hány autót felgyújtottak. Tehát én azt gondolom, hogy itt ezen a területen valami nagyon-nagyon nem volt rendben az elmúlt 4 évben, és valamilyen nagyon-nagyon rendet kellene rakni.